Kedves hallgatóság! Második napunk második előadása következik. Nagyon erős kezdés után még ráteszünk egy lapáttal. Elérkezett közénk Győrből Marton Veronika, sumerológus, pedagógus, több generációt ő tanított ebből a tudományágokból, és nagyon sok tanítványa van, és csodálatos könyvei vannak. Nekem a Pártos könyv az nagyon tetszik, azt most már másodszor olvastam, és hát ajánlom nektek is. És átadnám szót akkor Veronikának, hogy kezdje meg előadását. Szeretettel köszöntöm Önöket, és nagyon megható, hogy ilyen sokan eljöttek, amit Feri még nem mondott. Én civilben magyar szakos tanár vagyok, és azért is véletlenül kerültem a sumerológiához, ezt több cikkemben is leírtam, úgyhogy erről nem szeretnék beszélni, de azok, amelyekről, a nem sumír téma, amiről beszélek, most sem, és van egy jó pár, amelyek szintén nem, ez azért van, mert középiskolás koromban ezek fehér foltok voltak, valahogy kimaradt a tanulmányaimból, vagy pedig nem tetszett, valahogy nem éreztem sajátomnak, és mikor oda jutottam, hogy bezárkózhattam egy szobába egy csomó könyvvel, akkor ezeket mind megkerestem. A Nibelungének is így született. Ha megengedik, akkor leülök, mert közben én kezelném a képeket, mert tudom, hogy melyik jön, melyik miután jön. Mint ahogy a bevezetőben, illetve a tájékoztatóban is említettem, a 19. század közepe óta, tehát mióta a finnugrizmus lábra kapott Magyarországon, korábban kezdődött, de valahogy a 19. századra kiegyezésre tetőzött, és Hunfalvilanokkal az élen nagyon-nagyon sokan voltak, akik azt híresztelték, hogy a magyarságnak nem voltak régi magukkal hozott mondái, mindent az ég adta világon a németektől tanultak. De nem csak a dalköltészetet, illetve a Nibelungéneket, ami természetesen nem igaz, hanem a németektől tanultunk szántani, vetni a kertgazdálkodást, és így tovább, és ez szintén nem igaz. És az a baj, hogy a mai iskolákban még mindig ezt tanítják. És a gyerekek úgy csodálkoznak, most épp Zentán voltam egy, és Szegedről vittek át Zentára, és néhány diákot vittünk, és rákérdeztek, hogy hát ők ezt másképp tudják. Tehát megdöbbentő, hogy a fiatalokat félretájékoztatják, annak idején minket is természetszerűleg. De amiről szeretnék beszélni a Nibelungének, illetve még mielőtt belemerülnénk, van egy francia író, 18. század elején, 1750 táján jelent meg a könyve, a hunok, törökök, mongolok eredetéről szóló könyv, így kell mondani, de betűzöm, de Guignes. Négy kötetes könyvet írt a hunokról, és kérem szépen, magyarra nem fordították rá, szerencsémre németre lefordították, és abban, amikor odaér a hun-magyar részhez, azért panaszkodik, hogy annyira ellentmondó és zavaros tájékoztatást kapott a magyaroktól, tehát 17. század Kazincék tája körülbelül, ami egymásnak ellentmondó, nem tudott kiigazodni, ezért kénytelen saját maga utána nézni a magyarok és a hunok történetének. Egyetlen egy népnél nincs ilyen. Tudnék, gondolom, amikor írta a könyvet, az egyes országok történészeitől tájékoztatást kért. Kérem szépen, szégyen gyalázat, hogy már a 17. században olyanok voltak a mi szószólóink történelemből, magyarból, vagy egyáltalán művelődés történetből, amelyek a magyarságnak az eredetét hanem egészen egyszerűen semmibe vették, és nem érdekelte őket, hanem gyártottak osztrák mintára magyar őstörténetet, amiben természetszerűleg beletartozik a sumerológia, nem a sumerológia, rosszul mondom, a finnugrizmus is. Tehát a középkorban a Nibelungénekről szeretnék beszélni. Az egeremet keresem, ez is megvan. Jó, bocsánat.
nem a saját gépemet, ami picike és hozzá vagyok szokva, hogy minden kéznél van. Tehát azt tartották még a 19.-20. Században is, sőt, egyesek még ma is, hogy a Nibelungének, németek tanították nekünk, német földről került ide, német papok énekelték. Illetve német papok írták, és onnan tudjuk mi magyarok. És közben pedig egészen másképp volt. Ez a könyv, most először elmondanám, a Nibelungének három részből áll, ebből kettőt általában ismernek. Az egyik a Siegfried mondakör, a másik pedig Krimhilde és Attila király története, Attila és Krimhild házassága és Krimhild bosszúja, majd a végén rájönnek, hogy miért. A harmadik rész a Klage, a sirató vagy gyászdal, erről itthon nem igen tudnak, magyarra nem is fordították le, ez pedig Attila király, nagy király siratója, hogy siratja a hunok elvesztét. És engem, én emiatt kezdtem egyáltalán foglalkozni a Nibelungénekkel. A Nibelungének a német középkorban nagyon-nagyon népszerű volt. Nagyon sok kódexben szerepelt, kéziratos, kézzel írt könyvekben, több kódexekben. És a 16. századra a németek teljesen elfelejtették, fogalmuk se volt róla, hogy ilyen létezett. 16-18. Század elején egy Oberreit nevű orvos a Vorarlbergi hercegi könyvtárban találta meg az első kéziratot, és a meglepetés erejével hatott a németekre. Miért? Azért, mert Attilát a németek annyira tisztelik, legalábbis a Nibelungének szerint. Tudnélik, Attila volt a németségnek az összefogója, tehát ő volt az, aki alatt a német egység gyökerei vagy magja megteremtődött, és ezért talán akkoriban hálásak voltak neki. Minél északabbra megyünk, tehát az angol, vagyis a brit szigetek felé, Izland felé, vagy Skandináv felé, Attila annál gonoszabb, annál rosszabb színbe van feltüntetve. Most már a németek is kezdik, de a Nibelungénekben kérem szépen Attila nagyságát tisztelik, becsületességét, jó király voltát kiemelik. 1846-ban adták ki először nyomtatásban. Bocsánatot kérek, azért kell nekem egy zsebkendő is. Elnézést. Köszönöm. Bocsánat. Közelebb. Jó, megpróbálom. Adták ki nyomtatásban, és utána, vagy 15-20 év múlva Szász Károly, református püspök, akadémikus lefordította magyarra. Rendkívül élvezetes olvasmány, nagyon szép magyarsággal van írva, tehát mindenkinek tudom ajánlani, meg is jelent manapság. Tehát úgy tűnik, hogy a Nibelungének első ránézésre német és keresztény holott az eredete a régi úgynevezett pogány korban nyúlik vissza. És az, ami csodálatos, a németek is megállapították, egy Schröff nevű történész a 20. században, hogy a Nibelungéneknek a dalai Géza fejedelem udvarából származnak. Igriszek, zsokulátorok, lantosok ott énekelték, és amikor Pilgrim passaui püspök Gézához ment követségbe 1973-ban, ugye Géza akkor házasodott össze másodjára a lengyel királyt herceg kisasszonnyal, amiről persze manapság alig-alig tudnak valamit, és utána kezdődött nem Sarolt idejében, vagy az új lengyel feleség idejében kezdődött a magyarságnak az erőteljes, erőszakos térítése. Tehát Géza fejedelem udvarába megérkeztek a német papok, és ott hallották először, ismertebb volt már nekik, a Nibelungéneket, Siegfried történetét, azt talán kevésbé, de Attila király és Krimhilde mászár bizony, igen. Na mondanom se kell, hogy Pilgrim kapott, és rákapott
és megbízta az író deákjait, hogyha jönnek magyar földre, nem szabad ilyenkor még Magyarországot mondani, mert ekkor tájt még Géza fejedelem korában is, vagy legalábbis addig a magyarokat hunoknak mondták. Tehát szó sem volt arról, hogy magyar, majd Géza után kezdődik a magyar névnek az általánosítása, vagyis hogy általánosan használják, mégpedig azért kérem szépen, mert a magyar, a Kuma vidékéről származó magyarok, magyar népcsoport, mert több népcsoportból állt a magyarság, mindegyik gyakorlatilag ugyanazt a nyelvet beszélte, ugyanahoz a fajhoz tartozott, csak különféle területekről, tehát a Kuma vidékéről származó, magyar városából származó népcsoport tért rá legelébb a kereszténységre, és így lett Magyarországnak is magyar neve. A magyar név egyébként már korábban felbukkant, de magyar vonatkozásban már ez jellemző. Tehát Pilgrim passzói püspök elküldte a hittérítőit, a irodákjait, hogy ugyan jegyezzék már fel a hunok dalait, mely a németségre rendkívül fontos. Attila király udvarában, Attila fejedelem, bocsánat, nem volt még király, bár szerintem őt koronázták meg elébb, és nem pedig István, tudnék Gézát koronázták meg elébb, és nem István, tudnék Géza kezéhez olyan sok vér tapadt, hogy valahogyan elmismásolták a keresztények, hogy mégiscsak István legyen az első király, mert a szűz kéz, tehát nem tapadt hozzá annyi vér, mert Géza különös kegyetlenséggel írtotta a magyarságot, és ez a Magyarország című könyvemben benne is van, őt lehet kint meg lehet vásárolni Magyarország a kereszt árnyékában. És a másik pedig az, hogy nem átallotta Géza kijelenteni, hogy elég gazdag vagyok ahhoz, hogy két Istennel fényelekessek. Tudnék, Gézának megvolt a saját vallása, a magával hozott vallása. Arról nem olvastam és nem hallottam soha még a németeknél is, hogy bizánci keresztény lett volna. Nagy valószínűséggel szeredás volt, Zarathustra vallását követte, mint ahogy a testvére is. Mihály, erről nagyon keveset tudnak. És akkor jött a római kereszténység, hát mind neki, mind a kettőt megtűrte, vagy elviselte. És Pilgrim tehát észrevette, hogy nagyon mélyen élnek a magyarokban, és ugye dalolják a dalokok, lantusok, a Krimhilde és Attila király históriáját. És megbízta Konrád író mestert, íródeák volt, hogy jegyezze fel a hunok dalait és a többieket is. Most olvasok egy részt a Klágénak a bevezető sorából, mégpedig azért, hogy nem beszélek mellé, és más sem beszél mellé, hogy mint lőtték az, hogy került egyáltalán a németekhez a Krimhilde és Attila története. A passzaui Pilgrim püspök, hogy közben nekem ezt kellett volna mutogatni. Hogyan? Nem megy az egérrel, nem tudom. Na itt van, bocsánatot kér. Nem megy, az egérrel nem megy. Ezzel hogyan tudok de nincs ilyen, amivel lefelé megy. Ezzel, így, most már jó ez az. Tehát Attila, ezeket elnézést kérek, elfelejtettem. Attila a hunok királya a képes krónikából. És a Nibelung ének így terjedt el, egész Európa szerte, fölírtam a nyelv különféle országokat, nyelvterületeket. Köszönöm. Ja, és a magyar nyelvterületet azért írtam így, mert avarhun népesség lakott még akkor ezen a vidéken. A többit ugye kénytelen voltam Görögország Dániát így megemlíteni. Szász Károly református püspök volt, akiről is beszéltem, aki lefordította magyarra. És itt pedig a Manesischen krónikából Pilgrim püspök és Konrád mester. Pilgrim magyarázza, hogyan. Tehát Pilgrim magyarázza a Konrád mesternek, hogy mit írjon, hogyan írja a törzsunok történeteit. És ez az, amihez most oda jutottam,
németül íródott, mert von Passova Bischof Pilgerin, tehát nagyon szépen el lehet olvasni, amit most olvasok majd magyarul, a passaui pilgrim püspök leíratá emesét, ahogy az megtörtént, latin betűkkel. Ez nagyon fontos. Nehéz, ahogy tudnék, nehéz, ahogy megtaláltatott. Mindazt, ami megtörtént, leírá Konrád mester az írnok, lefordítá német nyelvre, hogy megismerjék, mi történt. Na most itt egy picit meg kell állni, mert nem véletlen, illetve hogy azt írja, hogy latin betűkkel írta le. És gondolkodjunk, hogy ha latin betűkkel írta le, akkor milyen nyelven lehetett? Hát magyarul. És pedig nagy valószínűséggel, és ezt ki is emelem, rovásírással. Mert a rovás jeleket kellett latin betűkre áttenni. Ez nem maradt sajnos meg. Vagy lehet, hogy még lappan valamelyik német könyvtárban, de még azt is el tudom képzelni, hogy elsüllyesztették, mert úgy értem, hogy eltüntették, ahogy a szokás. Tudnék az, hogy latin betűkkel, de német nyelvre kellett lefordítani. Tehát a latin betű az nem nyelv, nem azt írta, hogy latin nyelvre, mint ahogy általában a magyarázatokból lehet olvasni, hanem latin betűkkel írta le, azt viszont csak magyarul lehetett. És ezt fordították aztán le német nyelvre, és ez az, amit itt látunk, a klági, a siratónak az utolsó oldala, amit bevallja, hogy mind készült. Na most ennek a Konrád mesternek egészen biztosan magyar származásúnak, vagy tehát a magyar származásúnak kellett lennie, aki egyházi szolgálatban állt. Hát a hittérítők, ha eljönnek Magyarországra, vagy Pannoniába, bocsánat, Magyarország sem volt akkor még, eljönnek Pannoniába, Géza fejedelem udvarába, és próbálnak téríteni a magyarságot, hát csak kellett tudniuk magyarul, mert a magyar nem tudott németül. Tehát ez a bizonyíték arra, ez a második vagy harmadik bizonyíték, hogy bizony magyar földön született a Nibelungének második része. Maga a történet, a Siegfried története, Siegfried és Kriemhilde története, házassága, és az Wormsban, igen, Wormsi várban játszódik, Burgundiában. A második rész, Kriemhilde és Attila története pedig természetszerűnek Etzelburgban, amit az eposz Gránnak említ, ez pedig Esztergom. Ebből viszont azt lehet következtetni még, legalábbis az eposz szerint, hogy Attila fővárosa Esztergomban lehetett, vagy legalábbis annak a környékén. Tehát ez a Wormsi vár. Na most itt egy térképet, amit én fabrikáltam. Tehát Burgundia itt van, a mai nagyjából a mai Elzász környékén, és itt pedig Worms. Na most az eposz arról beszél, hogy Worms volt Burgundia fővárosa. Na most ez elég messze esik. Eredetileg valóban itt voltak a burgundok, csak Attila és Éciusznak a katalaumi csatánál, csak a összecsapása után a győztes Éciusz egész egyszerűen Burgundiába, a régi Meroving birodalom közepére telepítette át a burgundokat, és ezért a köztudatban az van, hogy ez Burgundia, az eposz szerint pedig itt van Worms. Maga Siegfried Xantenből származik, Németalföldről. Most erről mondja Szász Károly, hogy nagy valószínűséggel Siegfried Meroving király lehetett, vagy herceg, vagy királyfi lehetett, és az egész Nibelung ének, jobban mondva az első része a Siegfried mondakör, ennek a házasságnak a történetét meséli el, vagyis Siegfried és Kriemhilde házasságát, aki, tehát egy Meroving királyfinak beházasodását a burgundi királyi házba. Ezt 19. században mondja Szász Endre és Alois Schöffl is. Na most van egy nagyon meglepő dolog. Egyetlen egy német hősi ének írd és mond Siegfriedet Hunnak mondja.
mi mindannyian úgy tudjuk, meg a későbbiekből is kiderül, mintha német lett volna. Ugye itt ez a Xanten eléggé fönt van, ugye német alföldön, Niederlandinak is mondja az eposz Siegfriedet. Ennek ellenére egy német név, német mondta, azt mondja, hogy hun volt. Na most, ha hun volt, akkor gyakorlatilag az egész Nibelung ének hun, illetve magyar vonatkozású. És idézem azt az egyetlen egy mondatot, ami németül is itt van, de először magyarul mondanám. Frankonba lovagol Siegfried, itt lefelé frankokhoz, tehát erre a részre. Midőn a Valkürszirdhez jön, az a hír járja, hogy déli hun hős, németül. Nach Frankenreich rejtett Sigurd, alszer zu den Valküren felsz kommt, heißt die südlie, und hunni se el. Tehát így van a magában, a hősi eposzban. Persze a mai németre áttérve. Na most, ha tehát hun volt, akkor, és ezt egy német mondta, vagyis német hősének írja, akkor egészen biztos, hogy a Nibelung énekben Siegfried német volt a későbbi betoldás. Hát ezek a Levének a vonatkozások, tehát a névedélyi vonatkozások, most rátérnék magára az eposzra. A most az, amit tudni kell erről az egész eposzról, a burgundok, a frankok, vagyis a németség, aljas, rabló, gyilkos népség, akik halomra ölik, akik csak tudnak és tehetnek. Ezzel szemben a hunok állásak, becsületesek, tisztességesek, nem ölnek, csak ha okvetlenül muszáj. És ez is arra val, hogy a Nibelungének eredetileg nem lehetett német, mert a németek csak nem mondják a saját fajtárukról, hogy az emberek, igaz? De az eposzban így maradt meg, hoppá. Mennem kell tovább. Az történet, Siegfried története az, hogy megöli a sárkányt, és a sárkány vérében megmártózik, de közben egy hársfa levél a vállára esik, és a sárkány vértől sebezhetetlen, csak attól a kis hársfa levél helyecskén nem, ott lehet megsebezni, vagyis végérvényesen megölni. Na most ez a világirodalomban megvan, mert Achilleuszt, az anyja Tétis istennő belemártja a Styx folyóba, hogy sebezhetetlen legyen, és ahogy a bokájánál megfogja, itt van az Achilles in, azon a részen lehet megsebezni, aztán ez okozza majd a trójai háborúban a halálát. Magyar vonatkozása is van, kérem szépen, akár hiszik, akár nem. Az árpádháziaknak a férfi ágon, valahol itt a lapockájuk táján, vagy itt a válluk táján volt egy levél formájú anyajegy. Könyves Kálmán fiát, Boriszt, akit ugye soha nem ismert el fiának, követelő volt, ő volt a magyar történelemben a leghosszabb ideig, harcolt a magyar trónért, vagy legalábbis próbálta követelni magának, nem sikerült. És amikor a Kárpátokban menekült a hazája felé, mert északra, akkor levetkőzött és megfürdött egy patakban. És az utána küldött orgyilkos, ugye addig nem tudta megállapítani, hogy melyik volt, melyik az árpádházi Borisz, erről a kis anyajegyről ismerte meg, és így tudta leszúrni. Tehát magyar vonatkozása is van. Tehát a Siegfried, hogy a Rajna mentén a Nibelungokkal kerül kapcsolatba. Ja, ez elnézést kérek, mivel nem tudtam a rendesen megcsinálni most a képeket, nem mindegyik ott van a helyén, hanem majd vissza fogok térni rá, hogy a következő kép az nem rossz helyen van. És a Nibelung királyfiakat megölte, illetve először döntőbírónak kellett lennie két Nibelung királyfi között, és hogy nem megölte mind a kettőt, az övé lett a Néba, a Rajnába, a Rajnán vidékén, a kötfiaknak a Nibelungok kincse. Óriási gazdagság, és a Nibelungok kincset őrző törpétől egy láthatatlannál levő, az eposzal is a magyarázók szerint sapkát, kappét, de kiderült, hogy nem sapka volt, hanem a kape, a
ami köpenyféle, tehát nem tudják eldönteni, hogy sapka volt, vagy köpeny. Ez a későbbiekben, ez a láthatatlanná tevő ruhadarab nagyon nagy szerepet játszik. És mivel elterjedt az egész német nyelvterületen a Nibelung monda, Svédországból előkerült egy kő, ahol rovás jelekkel van körbeírva, ahol Siegfried megöli a sárkányt. És itt pedig a különféle események, egy fejnélküli lovak és alak, akiknek levágta a fejét, és így tovább. Tehát elterjedt az egész német nyelvterületen, tehát ők is tudtak róla. Ez jön majd később. És Siegfried meghallotta ezeknek ugye a kappénak a birtokában, és a sebezhetetlenséget, ugye, ahogy megszerezte. Jött-ment a világban, és meghallotta, hogy él Burgundiában, Worzban egy csodálatos, gyönyörű szép királylány, láthatatlanba beleszeretett, ugye ez egy mese elem, és elindult a Worzba, hogy megkérje a királylánynak a kezét, Krimhildét, úgy hívták, és a feleségül vegye. Meg is érkezik. Krimhilde nagyon szép volt, álmot látott, hogy nagy hős lesz a férje, és várta ugye a csodálatos kérőre, aki meg is érkezett. Günther, a testvére volt az uralkodó. Egy pohár víz kellene. Otthon hátul, elnézést kérek, de bele vagyok gabajodva. Széken van a mikrofonnal állam, még. Itt van hátul, már elő van készítve. Ki tudja múzni a mikrofon, meg a mellett. Még mindig? Mert rajta van a másik. Miért nem tetszett szólni? Majd most jó. Ja, köszönöm. Köszönöm szépen, elnézést. Bocsánat, szabad ide lehetem, hogy vagyok. És az volt Günthernek a kitétele, hogy rendben van, megkapja a királylányt, de akkor szerezze meg neki Brünnhildét, az izlandi királynőt. Ez a Brünnhilde nagy darab, hatalmas, erős nő volt, emberfeletti erővel bírt, és az volt a kedvenc időtörtése, hogy kérőket gyűjtött az udvarába, férjez meg, és mindegyikkel megvívott. És nagy örömmel mostatálta, vagy... Bocsánat. Hogy a kérőket sorra legyőzi, és bizony nem egyet eltett lábalól. Hát ilyen ő volt ez a Brünnhilde. Megérkezik Siegfried. Megint ez rossz helyen van. És Günther király megérkezik Izlandra. Brünnhilde nézi az ablakból, és először azt hiszi, hogy Siegfried lesz a kérője, tehát aztán kiderült, hogy Günther, aki alázatos, nyámnyila kis mamlasz király volt, alig volt ereje, és Siegfried meg a daliás hős, de ennek ellenére úgy mutatkozott be, hogy ő bizony alattvalója Günthernek. Hát akkor gyerünk itt a bárviadalra. Rettenetesen meglémül Günther, és Siegfried mondja, hogy semmi baj, fölveszi a láthatatlanná tevő sapkáját, és úgy vív meg Brünnhildével, hogy szinte fogja Günthernek a kezét, mintha ő fogna a pajzsot, a kardot, és így tovább legyőzi. Na, hát nem tud más csinálni a királynő, aki őt legyőzte, ahhoz hozzámegy. Hozzá is ment, és megérkeznek, elmennek. Elmennek Worzba. És megkapja közben Siegfried és Brünnhild, vagy nem, Krimhildét, és itt a képen látszik az első találkozásra, ez a Sundeshagensi kódexből való 15. századi, mert a korabeli feljegyzésekben természetesen nem volt semmiféle kép. Itt van Siegfried, és itt pedig Krimhilde, az udvari emberekkel körülvéve. Közben megérkezik Brünnhild is. Worzba sor kerül a dupla kettős esküvőre,
És ugye következne a NASZ. Mondanom se kell, hogy Günther Brünnhildével szemben, ahol szintén erőszakos volt az a hölgyemény, nem engedte, hogy leteperje. És az első éjszaka bizony Günther szégyenével végződött. Sőt, annyira, hogy összekötözte Günthert és felakasztotta egy kampóra, és ott töltötte a NASZ éjszakát. És másnap panaszkodik, hogy hát, hogy nem bírt vele, és erre föl Siegfried fölveszi a láthatatlanná tevő sapkáját, és ő megy be Güntherrel a NASZ szobába, és gyakorlatilag ő teszi magáévá Brünnhildét. De sötét van, és nem látják, és ugye végig azt hiszi Brünnhilde, hogy Günther volt az, de emlékbe elviszi a gyűrűjét, meg az övét. És elköveti azt a hibát, és ez már a Grimhilde bosszújának, illetve Brünnhilde sértettségének az előszele, hogy odaadja a feleségének. És az esküvő után Siegfried és Grimhilde visszatérnek Xantemba. És itt látszik, ha tessék nézni, középütt a boldog Arának az arca, itt pedig a büszke Siegfriedé, csónakon mennek lefelé a Rajnán. Vagyis nem is lefelé, fölfelé. És közben a két asszony találkoznak és kedvesen beszélgetnek, de utána, mint említettem, ki kimegy a saját városába. Brünnhildét nagyon zavarja, hogy Siegfried, aki elvileg az alattvalója a burgundi királynak, Günthernek, semmit nem tesz, hogy a királynak alázatosan hódoljon, vagy valami jótéteményt tegye. És addig-addig rágja a férje fülét, hogy ugyan hívja meg már Siegfriedet Wormsba, és meg is történik, meghívják. Igen. Siegfried elmegy, és Brünnhildét továbbra is zavarja, hogy úgy viselkedik, mintha ő egyenrangú lenne Güntherrel. És a két asszony elkezd ezen veszekedni, tehát a pörpatvar az folytatódik tovább, még a templom ajtóban is, hogy melyik lépjen be előbb a templomba, ugye amelyik magasabb rangú, annak kéne előbelépni. És erre Grimhildét elönti a bosszúság, és azt mondja, hogy az én férjem hatalmasabb, erősebb, mert ő segítette hozzá, vagy ő segítette hozzá Günthert ahhoz, hogy elvegye Grimhildét, hogy. Na erre megmutatja neki a gyűrűt és az övet, hogy igazándiból az ő férje volt ott a NASZ éjszakán. Na most ki ugye milyen furcsa erkölcsök ezek, hogy manapság történne meg egy ilyen egy férfivel, úgy ott hagyja az aráját, mint a bígy. Brünnhilden rettenetesen megbántódik női mi voltában is, és Hagent, itt van, Hagennel, a kedves emberével, tróniai Hagent hívja, és kieszelik, hogy nem lehet más csinálni, mint Siegfriedet meg kell ölni. Meg is ölik. Méghozzá hogyan? Grimhilde olyan naív, hogy azt hiszi, hogy Hagen az ő embere, és azt mondja, hogy ha vadász, itt hívják, visszamegyek, vadászatra hívják, először háborúba, utána Hagen rájön, hogy sokkal egyszerűbb egy vadászaton eltenni valakit láb alól, mint egy háborúban. Egyébként ez a németeknek nagyon nagy ötlete volt, tudnivég Imre herceget vadászaton ölte meg a német vadkarny, Zrínyi Miklóst, költőt és hadvezért szintén vadászaton ölte meg, csak megmondom őszintén, azt nem értem, miért nem tanítják, hogy német vadkarny volt? Miért tanítják azt, hogy szerencsétlen kis állat? Igaz? Tehát a háborúból vadászat lett, a vadászatról egyébként nincs semmiféle képem, csak Siegfried haláláról. És Grimhilde elárulja Hagennak, hogy sértetlen azon a helyen, ahol a hársa levél a vállára hullott. Szerencsétlenségére, mert Hagen fogja és Siegfriedet elcsalja, Siegfried megszomjazik, fölrakja egy fára a fegyvereit, a pajzsát, kardját, és lehajol a forráshoz, hogy igyon. És akkor Hagen
hátba szúrja. Itt a képen nyillal, de igazándiból Szikrit saját tőrével szúrja le. A tetemet oda viszi Krimhilde. Hálószobá, háló palotája elé, vagy hálószobája elé, és rettenetesen gyászolja a férjét, bosszút esküszik, és mivel az övé az örökség, a férje, nem, akkor nem, akkor a felét sem tudom elmondani, na akkor mutatom a képeket végig. De később kezdtük, majdnem 10 perce. Hát addig vacakoltunk a gépben. Felvételt akkor indítjuk, amikor elkezd beszélni. Mérik az időt? Hát de lehet, hogy mérik. Na jó, mindegy, akkor félbe fogom hagyni. Tehát akkor nem mesélem tovább, tehát tény az, hogy a hunokhoz kerül Grimbül, de most pedig ez lett volna érdekes. Pilgrim közben elmegy a hunokhoz, itt vissza kell mennem. Krimhild ezen az úton, tehát itt szárazföldön, itt pedig eljut Etzelburgba, Attila városába, Bécs területén, ami akkor még nem volt, ott volt a nászuk. Akkor elnézést, ez egy ilyen előadás lesz, hogy a Hunbirodalom ezt nagyjából ismerik. És nagyon nehezen áll kötélnek, hogy férjhez menjen Attilához, megérkeznek Attila követei, meg is kérik. De úgy gondolja, hogy bosszút tud állni a férje halálán. És kérem szépen, itt van egy kép a kódexből, itt van Attila, és Krimhild cirógatással, marógatással ráveszi, hogy hívja meg burgundi rokonait. A rokonok meg is érkeznek. A követség elmegy, meghívja a burgundi király Güntert, és a burgundiak elindulnak Hunországba, hajóval, végig a Dunán. Közben Dietrich elárulja a vendég burgundoknak, hogy vigyázzanak, mert igazság szerint Krimhild most elfelejtette el első férje halálát, és meggyilkolja, vagyis valami bosszút forral, nem gyilkolja meg, hanem bosszút forral. És itt a egy emléktábla, ami az első részt végül is összegzi, Siegfried elindul, itt a forrás, ahol megölik, itt pedig a két királynénak a veszekedése a templom előtt. Ez előbb kellett volna. Krimhild tehát bosszút esküszik, és rábírja Attila testvérét, Blédát, aki nem igazándiból nem biztos, hogy a testvére. Budával szokták azonosítani, de a magyar hagyomány szerint Budát Attila kezétől halt meg, így pedig a burgundok kezétől. És óriási csetapatéval kezdenek, mert hajlik arra, hogy bosszút álljon a Krimhild első férje gyilkosán. És kérem szépen a halotta, egy csomó halott lesz, 2000 halott, és fogják és kidobálják a várudvarból a holtakat, a hunholtakat. És követségbe megy Dietrich, itt az előbb már mutattam, követségbe megy Krimhildéhez, hogy béküljenek, de Attila nem engedi, illetve azt mondja, hogy azért nem békülnek, mert a Nibelung kincse visszajár Krimhildnek, és ugyanadják még vissza. Hagen nem hajlandó rá. És erre Krimhilde fölgyújtatja a vendéglátók, tehát, vagyis Krimhilde fölgyújtatja a burgundiaknak a tanácskozó helyét. Na erre föl Hagent elönti megint az epe, és bemegy az ebédlőterembe, és épp akkor viszik körbe Attila fiacskáját, Ottliebet, 5 éves, és azzal kezdi, hogy levágja a gyerek fejét. Az anyja annak a fejebe belegurul az anyja ölébe, hát képzeljék el, utána hunok, aztán neki mentek a burgundoknak, és az első tömeggyilkosság után még nagyobb lesz, több ezer embert ölnek meg. Ez egy kicsit előbbre került volna. És Krimhild akkor már azt szeretné, hogyha nem a burgundokat gyilkolásznák, hanem Hagent. De ez nem történik meg, hanem... Bocsánat. Igen. Nem történik meg, hanem továbbra is megy a harc. És Dietrich nem színre lép, és fogja, és Hagennal pár viadalban legyűri. Átadja, mindjárt befejezem, egy 3 perc. Legyűri Hagent, és itt látszik is, hogy összekötözi, és Krimhild börtönbe vetteti. Ez már előbbre való volt. És
kéri továbbra, azt mondja, a férje gyilkosán és bosszút áll, de a legfontosabb a Nibelung kincsének a megszerzése. És Hagen azt mondja, majd csak akkor, ha az urai közül mindegyik meghalt, már csak Günther volt életben, az összes többi meghalt itt a nagy Csetepatéban. Kriemhild azt mondja, azon nem újjon, és levágatja a saját bátyjának a fejét, és itt viszi a testvérének a fejét Hagenhoz, hogy lám-lám itt van, és egyszerűen Hagen akkor sem árulja el, hogy hova rejtette, vagy hova süllyesztette a Rajnában Nibelung a kincsét. És ez lesz az utolsó kép. És Hagen, vagyis Dietrich nagyon megrendül, hogy hogy létezik, ugyan bűnös volt Hagen, vagyis Hagen, de hogy létezik, hogy egy nő levágja a fejét, és felre fogja a saját kardjával Kriemhildét is megöli. Na, itt most vége az, ahogy mindenki meghal, meg csak Attila, Detre és Hildebrand, Detrének a jó embere marad életben. És a harmadik rész, a Klage, az arról szól, hogy Attila hogy siratja a hősöket, elbeszéli újra az egész történetet, és egy hegedűsét küldi Vorosba, aki megáll Pilgrim udvarában, nem, megáll Passauban, Pilgrim udvarában, Pilgrim, és az egészet elmeséli, és lejegyzik, mert semmi nem történt a világon olyan nagy esemény, mint ez. Gyakorlatilag ezt az egész Csetepatét, háborúskodást világirodalmi szintre, és a Nibelung ének emeli. És ezzel befejeztem, a második részt kénytelen voltam elkapkodni, de ez sikerült. Nagyon szépen köszönöm. Még egy szó, ne felejtjék el, kérem szépen, hogy Attila nagy király volt, és az, amit a nyugatiak 1000 éve, 2000 éve rászórnak, az mind-mind nem igaz, itt a példa rá a Nibelung ének. Most köszönöm. Nagyon szépen.